A biomassa humusszá alakulásakor hőenergia keletkezik. Ez a komposzthő, az átalakítást végző baktériumok által termelt, eddig ki nem használt, szabad energia. A komposzt belseje akár 50-60 fokos is lehet, amit képes hónapokon keresztül megtartani. Ha a komposzt belsejébe egy egyszerű csőkígyót helyezünk el, akkor a benne átfolyó víz felmelegszik. Ezen az elven működik a komposztkazán, amivel a keletkező komposzthőt egy hőcserélőn keresztül fűtésre használhatjuk. Mi az előnye? Hagyományos módon, amikor a fát elégetjük, akkor a fa szén-dioxiddá alakul, azaz füstté lesz, és a levegőbe vész. A gond az, hogy ezzel a talajt a tápanyag utánpótlásától fosztjuk meg. Amikor komposztálunk, akkor is van hőtermelés, de a füst helyett éltető humusz keletkezik. A talaj humusztartalmának növelésével a műtrágya és a vegyszeres növényvédelem használata szükségtelenné válik, a talaj szikesedése és eróziója pedig elkerülhető. A humusz ökológikus termelése tehát gazdaságilag is hasznos, és hosszú távon biztosítja egy gazdálkodás fenntarthatóságát. Mit érdemes tudni a komposztálásról? Az átalakítást lélegző baktériumok végzik. Ezért vagy nyitott komposztálót használunk, vagy zárt esetén gondoskodunk a levegő beviteléről. A szénből és nitrogénből felépülő komposztanyagok együttes jelenléte szükséges. Szén alkotja a fa és bozótágakat, a növényi szárakat, a száraz füvet és a szalmát is. A nitrogén az állati és emberi trágyában és valamennyi zöld színű növényi hulladékban megtalálható. Ezek megfelelő arányú keverékéből lesz a komposzt. Minél apróbb darabokból áll a komposzt, annál nagyobb a komposztelemek fallagos felülete, amikor is hatékonyabban és gyorsabban működik a folyamat. Ezért a komposzt anyagát meg lehet, hogy aprítani szükséges. A komposztnak nedvesnek kell lennie, ezért a komposztot érdemes alaposan beáztatni, a párolgással elveszített vizet pedig pótolni szükséges. A komposzt egy humuszrendszer, ahol a humusz katalizátorként működik, ezért kapcsolódnia kell a talajhoz, vagy érett komposztot kell adni hozzá. Miből mennyi kell a komposzthoz? Esetünkben 10 köbméter ágakból és gallyakból frissen vágott, nyers, azaz nem szárított, 2-4 cm átlagos szemcseméretű fa apríték, 2 köbméter friss, még nem érett lótrágya, valamennyi alomszékben gyűjtött emberi trágya, 2 köbméter vegyeskerti és konyhai éretlen komposzt, és 10 púposan megrakott talicska érett komposzt. Hogyan áztattunk? A friss faaprítékot nagy edénnyel és hordóval szaporázva egy 6 köbméteres konténerbe juttattuk. Kút és esővízzel alaposan belocsoltuk, majd 1-2 vagy akár 3 napig ázni hagytuk. A konténerből kapa segítségével bányáztuk ki újra az immár lucskos, vizes faaprítékot. Igaz, ez többletmunkát igényelt, de a fa valóban átázott, úgyhogy megérte a fáradtságot. Hogyan épült fel a komposztáló? A hőcserélő alakja, amiről később még szó lesz, meghatározta a komposztáló formáját és méreteit. Mindez a tervezéstől és a kialakítástól függ. Esetünkben kerítéshálóból és oszlopokból egy 2 méter magas és 3 méter átmérőjű ketrecet emeltünk, amin hagytunk egy bejáratot az építkezéshez. Bár olcsóbb azzal dolgozni, ami van, a kerítéshálót mégsem ajánlom, mert nyúlékony, szétesik és folyton beleakad a ruhánkba. Helyette talán jobb vadhálót vagy vashálót használni, ami nem türemkedik ki és van tartása. Hogyan épül fel a hőcserélő? Jean Pen, az erdőőre, akinek köszönhetjük, hogy ez a módszer egyáltalán még ismert,
függőlegesen álló képzeletbeli henger íve köré sűrűn tekert csőkígyókat használt. Kakuk Ágnes és Attila, az első magyar komposztkazán építők ugyanezt a formát használják, csak vízszintesen elfektetve. Esetünkben ez egész másképp alakult. A hőcserélőnk több egymással párhuzamosan kötött csőspirálból épül fel. A víz a bemenő osztón keresztül a spirálokba kívülről befelé áramlik, majd középen, ahol a legmelegebb, a kimenő osztón keresztül kilép. Ennek a hőcserélő rendszernek előnye, hogy egyenletesen járja be a komposzt belsejét, így elvileg jobb a hatásfoka. A hőcserélő 200 méter hosszú, 20 mm átmérőjű padófűtéscsőből készült. Betonvashálóra 2 méter átmérőjű, átlagos 20 cm-es menetemelkedésű spirál alakban 25 méter hosszú csődarabot síkban rögzítettünk. Ebből 8 darabot készítettünk el. Hogyan épült a komposztkazán? A komposztanyagokat vegyesen, fajtánként felváltva, gerebjével átkeverve terítettük és vízzel permeteztük. A spirálokat egymástól 20 cm távolságban egymás fölött rétegezve a komposztba beépítettük. A csövek kivezetéseit függőlegesen egy sorban rögzítettük, és megjelöltük, hogy később tudjuk, melyik cső vége hová tartozik. Bár a komposzton ugrálni nagy öröm, a komposztot külön tömöríteni nem szükséges, mert nem kap levegőt. Kísérletezés céljából egy lukacsos drain-csövet is elhelyeztünk, hogy a légzést segítsük. A fűtést igen jól szemlélteti, hogy ezen a csövön meleg pára távozik. A spirálok ki- és bemeneti pontjait légtelenítővel ellátott 2 fő osztón keresztül a fűtendő rendszerünkre kötöttük. Fontos, hogy a fagyveszély és a hőveszteség csökkentése érdekében szigeteljük az osztókat és a szállítócsöveket. Mik a tapasztalatok? Megfigyeltük, hogy a komposzt belső hőmérséklete 3 nap után már 50 fokos volt, és egy héten belül elérte a 70 fokot is. A komposzthő hasznosításával, azaz a hőcserélőben keringetett hidegebb vízzel viszont vissza is hűlt a komposzt. Szabályozással értük el, hogy a meleg víz kivétele mellett a komposzt magas belső hőmérséklete tartósan megmaradjon. A kivehető átlagos 40 fokos víz elsősorban fal- és padlófűtésre, illetve használati melegvíz előállítására alkalmas. Természetesen radiátort is lehet vele fűteni, igaz, elég gyenge hatásfokkal. Egyes tapasztalatok azt igazolják, hogy a komposztkazán képes egy telet végigfűteni, és még azon túl is termel hőt, igaz, fokozatosan csökkenő hatékonysággal. A fűtési időszak kitolható, ha a komposztot időnként tápláljuk, például az alomszékben összegyűlt trágya hozzáadásával. Elmondható, hogy a komposztkazán egy élő humuszrendszer, ami folyamatos figyelmet és gondoskodást igényel. Cserébe komposzthőt és humuszt termel.